Az Országos Széchenyi Könyvtár történeti fénykép és videótárában vagyunk. Ahol új kiállítást nyitottunk a diafilmek történetéről. A diafilmgyártó vállalat megszűnése után a vállalat teljes archívuma a Széchenyi Könyvtárba került, köztük azok a rajztestek, vagyis eredeti grafikák, amelyek alapján a diafilmek készültek. A diafilmekről mindenkinek az jut eszébe, hogy otthon elsötétítve a szülők mesélnek a gyerekeknek. Nem csak ezt jelentette a diafilm, ismeretterjesztő kockák is készültek, és ezeknek az ismeretterjesztő filmeknek a különböző változatait is kiállítottuk. Például egy hangosított diafilmet József Attila életéről, amely egyrészt fényképekből áll, másrészt kéziratfotókból áll, és ugyanakkor pedig egy nagyon igényes, versmondásos aláfestéssel meg is hallgathatjuk az egészet népszerű színművészek előadásában. Ezekből készítettünk egy válogatást az 50-es évektől a 90-es évekig, áttekintve azokat a technikákat, grafikai eljárásokat, amelyekkel ezeket a diafilm rajztesteket, grafikákat készítették annak idején. Nagyon változatos szín és technikai kavalkád várja itt a látogatókat, ahová szeretettel várunk mindenkit.